Ezek a szerződések érvénytelenek szerint, az ítélet szerint? Ezek a szerződések mindig is érvénytelenek voltak, már 2013-ban is érvénytelenek tekintette a magyar kúria. Azonban volt egy olyan bankszövetség, kúria és a kormányzat közötti alku, hogy behelyettesítik a kieső vételi és eladási árfolyamok alkalmazását a Magyar Nemzeti Bank árfolyamára azért, hogy benne tartsák a szerződésekben az árfolyamkockázatot, és ezért 3-4-szeres vagy akár 10-szeres követelést szedjenek be a fogyasztóktól. Ez mindig is tilos volt. Ez hány károsultat érint ez a döntés, vagy ez mindenkit érint, minden egyes magyar hitelfelvevőt, aki devizában adósodott el? Ez több millió szerződés, ez 3 milliós nagyságrendben van, és azt tudom, hogy 18,5 milliárd euró a szerződéseknek az összértéke, tehát ez vetekszik a magyar állami döbbenetes számok, és ezért is érdekes, hogy most akkor mit csináljon bárki, akinek volt ilyen hitele. Most indíthat pert, ennek alapján követelheti vissza az egészet, vagy az, hogy legyen semmis, vagy mondjuk a kormánynak kellene ezt központilag kezdeményezni a bankok felé, hogy hát van itt ez az ítélet, akkor hogy kellene ennek működni? Az ítéletet azt automatikusan követnie kellett volna a magyar állam különböző szerveinek. Nekem nincsen tudomásom, hogy bárki bármilyen lépést tett volna. Én a mai délelőttön megkerestem egy hivatalos levélben a Magyar Nemzeti Bank elnökét, hogy szerezzen érvényt az Európai Bíróság ítéletének, járjon el bankfelügyeleti szervként a kereskedelmi bankokkal és az egyéb pénzügyi vállalkozásokkal szemben, tiltsa meg számukra az eddigi gyakorlat fenntartását, és gyakorlatilag a bankok és az egyéb hitelezők függesszék fel, vagy álljanak el a végrehajtási kérelmektől, és tegyék lehetővé, hogy a fogyasztók perben vagy peren kívül valamilyen úton, módon, leginkább egyébként a bankokkal peren kívüli megállapodás keretében érvényesítsék azt a jogukat, hogy a fogyasztók csak és kizárólag azzal a forint tőkével tartoznak, amelyet felvettek. Ha valaki 10 egység pénzt kapott, 13 egység pénzt már visszafizetett, ezért vissza kell neki kapnia 10 egység pénzt. Ha valaki a 10 egységből csak 5-öt fizetett vissza, csak 5-tel tartozik, és nem 105-tel.